Jabin Peti a kérdező biztos. Kérdezz te is a sztároktól. Írj Peti Facebook oldalára, és majd ő megkérdezi. tv2.hu, ahol most Jabin Peti a kérdező biztos. Nagyon nehéz feladat SP-nek lenni. SP, ha nézed, vagy ha ezt utólag meg fogod nézni, akkor előre is, vagy utólag is mondom, hogy nagyon nehéz téged alakítani. Mennyire? Nagyon nehéz. Remélhetőleg. Nem beszélj, mint Túr Gabi. Hát, hogy beszéljek akkor? Beszélj férfiasan. Nem, férfiasan beszélek, de nézd meg őt, ő a durva. Még jó hangja van. Ez a ruha, csodálatos. Forrőnek? Nem lehet ilyen anyagot szerezni itthon. Tehát azt mondom, úgy tudom, hát nem, ami ilyen, én nem, én úgy képzeld a minta, nem ja, a maga ez az anyag. Tehát, hogy valakinek ezt le kell gyártani, ezt az extrém mintát. Úgy tudom, hogy mit tudom, hogy pénteken vagy csütörtökön érkezett meg egyáltalán. Tényleg. Aha, és az alatt készült el. Szia, szia. Szia, szia. Mi ez, ami rajtad van? Ez ilyen méhész háló? Nem, nem, ez egy tül. Ez egy tül. Szúnyogháló? Nem, ez egy tül. Érted? Kérlek, magyarázd el a férfi nézőink kedvéért, hogy mi az a tül. A balerinákon például ilyen anyagot látsz, mikor tudod, így áll a kis tűszoknyája, amiben táncol. Tűszoknya, az igen. Nem tű, tül. Mennyi ideig gyakoroltál? Ezt a koreográfiát most csak egy nap alatt tanultam meg. Egy nap alatt? Igen. Te mennyire vagy profi, hallod? Egy nap alatt megtanultad? Igen. Gondoltál arra, hogy mi lesz, amikor annyira rossz lesz a produkció, hogy el kell felejteni a közönségnek? Nem lehet rossz a produkció. Én nem szabad beszélni, hát hagyjad már. De tedd el. Nem teszem el. Neutralizáló. Nem kell. Na? Nem kell. Felejtsük el az interjút?